Krisztivel ismerjük egymást több mint 20 éve, mégpedig Esztergomból, a tanítóképzőből, ahol, ha jól emlékszem, szociálpedagógia szakon végeztél, igaz? Tanítói szociálpedagógia. Tanítói szociálpedagógia. És az élet úgy hozta, hogy Kriszti Finnországban, Finnország délkeleti részén, és soha nem tudom kiejteni a város nevét. Lappeenrantában él, én pedig itt Tallinnban. És arról fogunk beszélgetni, hogy magyarként hogyan látjuk a finn, a híres finn oktatási rendszert. Hát én innen 80 km távolból, ami még mindig inkább a hírből kategóriába tartozik, de Kriszti a bőrén érzi. Thank you. You're welcome. Tehát az bőrömön érzem, tehát ez kétféle tapasztalatom van. Az egyik az a saját gyerekeimek keresztül, amit meg sikerült megtapasztalnom. Ugye a Henrik, a fiatalabbik gyerekem második osztályos volt, amikor kijöttünk. Tehát általános iskola. Általános iskolás. És onnét nagyon érdekes, abból az időből nagyon érdekes tapasztalataim vannak, mert igazából nem beszéltem a nyelvet, tehát hogy majd, hogy nem csak érzékeltem, hogy kimentél úgy, hogy csak magyarul beszélsz. Igen, gyakorlatilag. És tulajdonképpen csak érzékeltem, hogy mi történik az iskolában. Még a gyerekek se tudták úgy elmondani, kicsik voltak hozzá, de nagyon érdekes tapasztalatok jöttek. Aztán, hogy az idő ment előre, az alsó tagozat után a felső tagozat iskola, ami külön van, onnét sikerült tapasztalatokat szereznem. És az idősebbik fiam gimnáziumi éveiről szintén érdekes dolgokat sikerült összegyűjteni. Csak az azért különleges, mert ő nem hagyományos finn gimnáziumba járt, hanem IB gimnáziumba. Az mit jelent? Ez egy nemzetközi gimnázium, ami... hát meg nem mondom neked, hogy hány országban van, de tudom, ott van Magyarországon. Ez az International Bachelor, igen. Valami ilyesmi, igaz? Igen, van ez otthon is, igen. És angol nyelven megy a tanítás, uh-huh. Tehát az a legfőbb vonzereje az iskolának, tehát ami miatt sokan oda járnak. És külföldi gyerekeknek különösen nagy segítség, hogyha nem beszélik az adott országnak a nyelvét. És az igazán jó tapasztalataim, a legeslegjobbak akkor születtek, amikor én magam is beiratkoztam iskolába. Azt gondolom, hogy ez Magyarországon szakmunkás vagy szakközépiskolának számító képzés, nővérnek tanulok, uh-huh. Így majdnem 50 évesen. De nagyon izgalmas, nagyon-nagyon-nagyon jó dolog. És már hát eleve éves. Ez, hogy ilyen idősen. Ja, ez itt egy természetes folyamat, egy természetes dolog, hogy teljesen más életterülettel ismerkedsz, és még van jövőd, és ahova elképzeled magad, afelé szépen elkezdesz tartani, és... Tehát te most tanítóból átképzed magad nővérnek. És hány éves ez az iskola? Ez 3 éves. Tehát egy rendes szakmunkás képző. Rendes szakmunkás képző, de rendkívül rugalmasan kezelik. Tehát, hogy igazából a felnőtteknek ennek nem feltétlenül kell 3 évnek lennie. Nagyon sok mindent jóvá írnak, csak én nagyon öreg vagyok. Nagyon régiek a papírjaim. És ráadásul... hát mondhatom, hogy a finnek sznobok a saját képzésükre, de hát, hogy nem igazán szívesen fogadnak el. Tehát, hogy az én érettségi matekból azért, hát ők nem tudják, hogy mi van a mögött. Igen. Tehát, hogy ők tudják, hogy ők mit tanítanak legjobb, hogyha itt is szépen végig megyünk mindenem. Kicsit még beszéljünk Magyarországról, mert elvégezted az esztergomi tanítóképzőt, és utána dolgoztál ilyen alternatív iskolában, meg alapítottak is, és dolgoztál egy új alapítású iskolában, és aztán pedig a gyermekvédelemben, ha jól emlékszem. Tehát van tapasztalatod arról bőven, hogy hogyan néz ki a magyar oktatási rendszer, az is, hogy hogyan néz ki a magyar oktatási rendszer olyan gyerekekkel, akik problémásan teljesítenek a hagyományos iskolai oktatási rendszerben, és aztán, javíts ki a tévedek, 2011-ben költöztetek Finnországba. Pontosan. Tehát most már 8 éve. Mennyi időbe tellett megtanulni finnül? Hát különböző szintjei vannak a finn tudásnak. Tehát az első lépés az, hogy egyáltalán elkezdjél intézni ügyeket, vagy elmenjél boltba vásárolni. Tehát
szerintem egy másfél év volt, amikor már nyugodtan elintéztem, vagy mondjuk lefoglaltam magamnak egy időpontot dobormoshoz. De az, hogy ebből rendes beszéd legyen, és hogy a híradót is minden szavával értsen, azt szerintem egy 5 év. 5 év. Én úgy ítélem meg, hogy 5 év, de úgyhogy másfél évig jártam nyelvi kurzusra, és utána elhelyezkedtem egy nappali foglalkoztatóban, ahol egyfolytában ment a beszéd, és nagyon érdekes volt a kezdet, amikor ültem, és próbáltam követni, hogy mi történik, de azért szerintem hát jó, hogyha egy olyan 30-40%-ot értettem. Mm-hmm. És egyszer csak ez így átalakult tudásra, és egyszer csak már ott voltam, hogy mindent tudtam. Életre kell. Igen, életre kell, de ez szerintem egy 5 év, azt mondhatom. Én tavaly voltam veled Finnországban, ilyen éttermi helyzetben, hát nagyon keményen nyomott. Tehát bár úgy köszönsz, ahogy ők, már úgy fölveszed ezt a... Biztos már nyelvjárás, hogy... ezt a kis small talk tempót, hogy úgy viccelődni a pincérnővel, meg ilyesmi, úgyhogy szerintem nagyon jól mehet már neked a filmek. Hát, ha benne vagy ebben az oktatási rendszerben, ott finnul tanítanak, nem? Ja. És oké. Okay. Szóval kiköltöztettek Finnországba, és a gyerekek azonnal elkezdtek finn iskolába járni. Mi az a legnagyobb különbség, amit szerinted megéltek ők az iskolában, ahhoz képest, amit Magyarországon tapasztaltak? Amikor a gyerekek elkezdték az iskolát, a kisebbik fiam, az előbb már említettem, második osztályos volt, és írni-olvasni megtanult magyarul, a magyar ABC-t, azután nagyon nagy könnyebbség volt, hogy a finn ABC egyszerűbb, meg nekem úgy tűnt, hogy az a másodikas anyag, na várjál, honnét kezdjük ezt? Tehát ők bekerültek egy olyan osztályba, ami hozzásegíti a külföldieket az integrációhoz. Okay. Tehát, hogy ez nem egy normális finn osztályba, tehát nem rögtön a mély vízbe kerültek, hanem egy évig van egy speciális osztály, ahol a tanítónéni arra készíti fel őket, amellett, hogy haladnak a tananyaggal, hogy be tudjanak aztán a következő évben egy rendes finn osztályba épülni. És kicsit nehéz megítélni, mondom, hogy nem igazán tudom, hogy olyan tankönyvből tanultak-e, mint a finn gyerekek, de azt gondolom, hogy igen, de nem ugyanazt, amit mondjuk a finn másodikasok, hanem talán egy picit egyszerűbb, hiszen a lényeg az volt, hogy megtanuljanak finnul. És akármilyen hihetetlennek is tűnt, eltelt egy év, és a következő évben a gyerekek azonnal be tudtak illeszkedni a finn osztályközösségbe, okay. És fölvették a tempót, és együtt tanultak, és valamennyire kaptak kedvezményeket, tehát nem mindent ugyanazon szinten kellett teljesíteni, mégiscsak a finn nyelv, mint másik nyelv volt nekik megjelölve, nem anyanyelv, de együtt haladtak a tananyaggal. Most mit kérdeztél? Régebben beszéltél nekem a tárgyi tudáshoz való viszony, hogy sokkal másabb a finn oktatási rendszerben. Igen. Sokkal kedvesebb, azt mondhatom. Szóval nem tudom, hogy mennyire... Tehát a magyar oktatási rendszer sokkal jobban megkínálja a gyerekeket, és igazából erősebben ellenőrzi, hogy átmentetett a szóbeli felelések és a rengeteg dolgozat. Nagyon, nagyon kontrolláljuk, hogy mi maradt meg egyénileg a gyerekben. Igen. Ami itt annyira nincsen meg. Viszont nehéz megmondani, hogy a tudás az hogy mélyül el jobban, mert nekem az a tapasztalatom, hogy a magyar oktatási rendszerben rengeteg mindenre bekínáljuk a gyerekeket, de az úgy egy az egy úgy átmosódik a kis fejükön, tehát hogy bemegy, megtanulja, leadja, lefeleli, ledolgozott, megírja, és utána az úgy el is párolog. A finn oktatási rendszer nem vár ennyit, szinte semmit nem kell kívülről megtanulni. Vagy szóval nagyon nem kell évszámokat tudni, afrikai országok fővárosai. Valamennyire kell tudni, de nincs úgy... Számonkérve. Nincs annyira számonkérés, az iskola nem vár el annyira, mint mondjuk Magyarországon. Nagyon szabad kezet ad a gyerekeknek abban, hogy mennyit sajátítanak el. Uh-huh. Ami aztán később
mégiscsak hatással van a jövőjükre, mert a tudásuk szerint tudnak tovább tanulni. Milyen tovább tanulási utak vannak Finországban? Tehát ugye ott az alsó tagozat, tehát évhívom így, tehát ilyen kifejezés nem tudom, hogy létezik-e, de alsó tagozatiskola az első 4 év. Jól mondom, az első hat év, most átugrottam a magyar rendszerbe, tehát 6 évig járnak alsó tagozatiskolában, ami könnyen lehet más épülettel, hogy tényleg ott csak elsőtől hatodikig vannak gyerekek. Természetesen van olyan iskola is, ahol aztán idősebbek is vannak, de én nekem az a tapasztalatom, hogy ott többnyire csak ilyen kis gyerekek ebbe az alsó tagozatiskolába. Utána van továbbtanulás a felső tagozatiskolába, ami kötelező, tehát mindenki tovább jut egy felső tagozatiskolába, de ott már egy kicsit ugye elkezd szelektálódni a dolog, mert azért vannak erősebb felső tagozatiskolák. Okay. Vannak menőiskolák, és vannak kevésbé. Hát van, ahol a nyelvre nagyobb hangsúlyt fektetünk, van, ahol a sportra, a sportosztályok, vagy a zenei művészeti nevelésre fektetünk nagyobb hangsúlyt, és akkor egy kicsit úgy lehet orientálódni. De azért én úgy érzem, hogy a nagy többség el tud oda jutni, ahova szeretne. Persze vannak, akik nem felnőttek, hogy ezek kell a tanulmányi eredmény. És a felső tagozatiskola befejezése után, vagy gimnáziumba mennek, tehát ez most 9. itt tartott, tehát még 3 év, és 9. után mennek gimnáziumba, ami 3 év, vagy pedig szakmát tanulnak, szintén 3 év. Ez a szakmunkás képző. Ami szakmunkás képző. Amiben te jársz most, csak felnőtt képzés. Igen, igen, de ugyanakkor... De nem is ad olyat, mint az érettségi, de mégiscsak lehetővé tesz, hogy mondjuk főiskolára menjél. Tehát onnan lehet tovább lépni. Lehet tovább lépni, átjárható. Tehát a gimnáziumok, szakmunkás képzők, és van még olyan lehetőség, hogy kapsz olyan tudkintot, tehát hogy egyszerre érettségizik valaki gimnáziumban, és mellette tanulja a szakmát. Ami a mi szakközépi. Én is ilyen bejártam, de én nekem annak idején nem volt az érzésem, hogy én a csúcsát teljesítem, hanem a gimnázium volt a csúcs, és mi csak egy egyel alatt, és aztán a én is úgy értem, ez volt a hierarchia. Ez a csúcs, hogyha valaki egyszerre teljesíti. De nagyon érdekes. Ez igazán vagány gyerekek. Aha, tehát a legjobbak mennek abba, ami egyszerre a szakmát és érettségizik. Nem feltétlenül, de a legvagányabbak. Tehát, aki bírja a kihívást, mert aki nagyon tudja magára, hogy úgyis orvos leszek, tehát az elmegy a gimnáziumra koncentrálni, és akkor... A finn oktatási rendszer még arról is híres, hogy valahogy felkarolja a gyengében teljesítőket. Igen, jobban arra törekszenek egy egységes tudásszintre, tehát hogy én nem igazán találkoztam differenciálással, de tanítónéniként én nem is, hogy neki mennyire fontos volt a differenciálás. Az mit jelent ez a differenciálás? Az, hogy a képességének megfelelően kínál meg feladatokkal a gyereket. Tehát, hogyha nehezebben halad, akkor kapjon olyat, amivel boldogul, ami valamivel viszi előre az ő tudását, és ne küzdködjön a szuperképességű gyereknek a csúcs feladatai valamihez köze nincsen. Ugyanakkor, aki jól teljesít és csak úgy megy a széllel, őt meg nem kell kínálni jó kis nehéz feladatokkal, hogy... És ezt nem csinálják a finnek. Nem igazán. Tehát ott egy ilyen, talán egy kicsit így lejjebb van hozva a szín, tehát hogy a gyengébb képességű gyerekek is jól tudják tartani a lépést. És én azt gondolom, hogy az igazán jóknak a differenciálása nem történik nektek. Tehát ez a tehetséggondozás. A tehetséggondozás alatt szerintem más értünk itt Finnországban, Magyarországon. Oké. Én hozzám a finnek már egyetemi hallgatóként érnek el, én elég sok finn hallgatóval dolgozom, és én nekem nagyon tetszik az, ahogyan mondjuk teamben dolgoznak, csoportban dolgoznak, feladatot oldanak meg közösen, ez nekik a vérükben van. Tehát ezt nem kell magyarázni, azonnal tímet alkotnak, azonnal elkezdenek probléma megoldáson dolgozni. Ez hol jelenik meg a finn oktatásban? Igazából nem tudom, hogy megjelenik-e már felső tagozatiskolában és alsó tagozatiskolában. Azt a saját tapasztalatomat tudom mondani a nővérképzésen. Rengeteg ilyen munkát kapunk, nagyon sokszor kapunk, így, ami meg több pozitívuma is van, azon kívül, hogy nem kell mindenkinek minden témát feldolgozni. Igen, tehát igen. Hogy tudsz specializálódni, ez engem mondjuk jobban érdekelne, ha koncentráljak arra. És akkor abban a csoportban vagy, akik azzal foglalkoznak, és rengeteg szer kapunk ilyen feladatot, és a tanárok úgy nagyon odafigyelnek, hogy a csoportok ne lehessenek ugyanazok, tehát hogy másokkal is dolgozz együtt. Tehát ez az együtt dolgozás, hogy sikerül.
és nagyon sok színűvé teszi a feladat megoldást, mert minden csoport, tehát a csoporton belüli munka is színes, hogy nem csak te vagy, hanem más is, és az ő gondolata megformálja a tiédet, és azonnal már így valahogy elkezd kialakulni valami, és akkor a másik csoport meg még másabban látta az egészet. Nagyon izgalmas dolog, és jó, nagyon jól működő. Én is ezt szeretem nagyon, és a finn hallgatókkal nagyon jól tudok dolgozni ebben. Ez a, van olyan finn hallgató, aki egyébként utálta ezt. Ő egy nagyon különleges. Itt a személyiség nagyon belelátszik. Igen, igen. Ha nem olyan a személyiséged, akkor biztos, hogy szenvedszett. Ő olyan volt, ez egy fiatal lány, aki liberal arts, én ezt nem tudom, hogy kell magyarra fordítani, ilyen szabad bölcselet talán ez a neve a képzésnek, amiben jár, és ő azt mondta, hogy engem ne tegyél be egy csoportba. Utána az egész életem arról szólt, hogy... Meg mert téged kérdés. Meg. Ez is az oktatásnak a hozománya, hogy lehet szabad véleményed egy dologra, és lehet elképzelésed, hogy te így meg tudnád valósítani, vagy nem. Ja. És hogyha nem, akkor nem kötelező. Ő azt a tanulási módot szerette, amit én az ELTE szociológián éltem meg, hogy 10 000 oldalnyi könyvet egyedül a könyvtárban elolvasva, vagy a lépcsőn üldögélve, és aztán ő ebbe az irányba is ment el. Tehát abszolút egy ilyen, a legmagasabb színvonalú elméleti munkát tett el az asztalra a diplomamunkának, ami egy ilyen bachelor szinten egyáltalán nem követelni. De ez egy nagyon kirívó példa volt. Tehát ő nagyon nem a finn átlag szerint működött. Nagyon érdekes volt, lányként azt mondta, hogy ő két dolgot utál, és nagyon örül, azért jött Észtországba tanulni, a feminizmust és a csoportmunkát. És egy ilyen, tejfölszőke finn. Igen. Jó. Viszont van egy másik hölgy, akit én szinte rajongója vagyok. Egy Karolina nevű fiatal hölgy, aki a vezető fejlesztője a City Skylines nevű videójátéknak, ami az én kedvenc videójátékom, és ezt Tamperében, Finnországban egy 13 fős cég keretében gyártják, és ez a finn csajszi, ez egy rózsaszín hajú, itt föl van félig borotválva a haja, a másik fele meg lóg le, 3 orrpiercing, ez abszolút ez az alteros kinézet, és én azt mondtam magamnak, hogy ha látom magam előtt, hogy egy magyar oktatási rendszerben az ilyen típusú fiatalokat, és ők nagyon hamar ilyen problémássá válnak. Tehát kikötnek alternatív iskolákba, vagy ilyesmi, és ez a finn csajszi, ez pedig egy kreatív iparágnak lett egy kreatív igazgatója, és én abszolút úgy képzelem, hogy ő a finn oktatási rendszernek köszönheti azt, hogy nem hogy túlélt, hanem bátorítva lett az ő különc kreativitása. Látott-e ezt az utat? Tehát, hogy ezek a csodabogár típusú emberek így valahogy mégiscsak érvényesülni tudnak Finnországban. Ez így van, hogy szerintem sokkal szabadabban dönthetik el a saját útjaikat a gyerekek. Hú, honnét kezdjem ezt a gondolatot? Tehát, ott kezdődik, hogy nagyon jól tanuló gyerekek sem feltétlenül mennek gimnáziumban tanulni, hogyha ha másról szól az ő érdeklődési köre. És Finnországban ez normális. Tehát az, hogy valaki, ugye Magyarországon 5-ös a legjobb jegy, vagy egy 5-ös tanuló azt mondja, hát én autószerelőnek mennék, vagy fodrásznak, akkor ott az egész család kiborul, hogy ne hülyéskedj már, hát neked legalább egy jó egyetem, vagy nem tudom. És afelé toljuk, hogy diploma az kell, tehát hogy anélkül nem vagy ember. Ja. De Finnországban ez nincs így, tehát ott a szakmának becsülete van, okay. És abból fog megélni, és könnyebben megy afelé, ami érdekli. És mindegy, hogy jó tanul, hogy nem annyira jó tanul. Nincs ez a nyomás egy irányba. Nincs, okay. Ugyanakkor, hogyha furi vagy, ahogy te így fogalmaztál az előbb, akkor is megtaláltad a saját utadat, és nem fognak benne akadályozni. Igen. Tehát, hogy úgy természetesebbnek kezelik az, hogy a saját ötleteidet megvalósítsad, és afelé orientálod. Igen, abszolút így képzelem én is, hogy ez lehet az oka annak, hogy ilyen szépen tudnak érvényesülni nem a mainstreambe, nem a főáramba betagolódó emberek. Még arról beszéljél, hogy mi a terved. Tehát most tanulsz, hogy ezt a nővériskolát elvégzel, és mi lesz utána? De még tovább akarok tanulni. Ez komoly dolog, tehát hogy annyira kedvet kaptam hozzá, tehát hogy azt élem meg, hogy
hogy érdekel, amit tanulok. Tehát hazamegyek, és hogy megy ez. Tehát, hogy ezért szeretnék még tovább tanulni, és aztán úgy gondolom, hogy az egészségügyben lesz a jövőm. Tehát, hogy ott fogok elhelyezkedni. Mire jó esélyem van, még ilyen öregen is. Nem mondd ezt, egykorúak vagyunk kávé, én még nem akarom magam öregíteni, és téged se látom. Tanulónak egy kicsit már, nem vagyok az a harmatos volt. Most már élethosszig tanulás meg. És igen. És olyan jó érzés, hogy az osztályunkban én csak a negyedik legidősebb vagyok, tehát nálam azért éveken idősebb. Nagyon köszi, hogy átjöttetek, és hogy hajlandó voltál erre az interjúra. Köszi szépen!